Sziasztok! Köszöntelek benneteket a Garagennek a standján, itt a Hungexpon. Több mint 30 éve foglalkozunk professzionálisan szervizberendezésekkel, és ha adtok nekünk egy üres csarnokot, akkor mi belőle egy komplett szervizt fogunk csinálni. Az egyik legerősebb márkánk a Technovector. Ők 3D-s futómegállítókat gyártanak, gyakorlatilag nincs olyan műhely, ahol ne tudnánk telepíteni legalább egyfajta típust. Túl kicsi a műhelyetek és nem tudtok hova 3D-s gépet betenni, biztos, hogy találunk egy olyan konstrukciót tőlük, ami üzemképes lesz, és bőven tudtok vele pénzt keresni. Ha kerékszerelésről van szó, a faipárka biztos, hogy sokat mond mindenki számára Magyarországon. Mi már az indulás óta márkaszerviz vagyunk és kizárólagos forgalmazó, ha minőséget és megbízhatóságot keresel, ez az a márka, ami kell neked. Ha klímakarbantartással foglalkoztok, elengedhetetlen, hogy legyen egy erős és masszív gépetek. A Texalnak bármelyik konstrukcióját, ha választjátok, ezzel biztosra fogtok menni. A szakmai támogatást mi megadjuk hozzá, nektek csak annyi dolgotok van, hogy mondjátok el nekünk pontosan, mit szeretnétek csinálni, és segítünk. A gépjárművek mai technikai felszereltsége már az űrhajókéval vetekszik. Ha nincs meg a megfelelő diagnosztikai műszered, akkor esélytelen, hogy megjavítsd őket. A Texa viszont egy olyan diagnosztikai eszköz, amivel ezeket a problémákat át tudod hidalni. Legyen szó személyautóról, teherautóról, munkagépekről, vízijárművekről, motorkerékpárokról, ez egy olyan eszköz, ami 100%-os segítséget fog neked nyújtani. Az elmúlt években rengeteg alkalommal kerestek meg minket DPF tisztító berendezéssel kapcsolatban. Ennek egyetlen egy oka van, a probléma a piacon jelen van, az új alkatrész iszonyatosan drága. Te szervizként az ügyfeleid számára egy sokkal költséghatékonyabb megoldást tudsz javasolni, hogyha rendelkezel ilyen berendezéssel. Nekik pénzt spórolsz, magadnak pedig pénzt keresel. A piacon itt van a rés, most kell kihasználni. Látjátok, hogy mi csak olyan márkát forgalmazunk, ami a profizmus tükrözi. Ez azért nagyon fontos, mert ezek a brandek fogják a garanciát biztosítani, mi pedig a megfelelő szerviz hátteret, amivel folyamatosan tudjátok majd üzemeltetni a berendezéseiteket. Ha problémátok van, akkor ne habozzatok megkeresni minket, és mi profi megoldást javaslunk nektek.